Főbb híreink. Gulyás Gergely a miniszterelnökséget vezető miniszter a heti tévé több fontos kérdésére is válaszolt a kormányinfón. Naftali Bennett, izraeli miniszterelnök csütörtökön telefonbeszélgetést folytatott Vlagyimir Putyin orosz elnökkel a bécsi nukleáris tárgyalásokról, valamint az Iránnal kötendő nukleáris megállapodáshoz való esetleges visszatérésről. Elkezdték átadni a kazak biztonsági erőknek az általuk őrzött kazasztáni objektumok védelmét a békefenntartók, közölte csütörtökön az orosz védelmi minisztérium. A brit belügyminisztérium friss adatai szerint csaknem 6,4 millió EU állampolgár folyamodott tartós nagy-britanniai letelepedési engedélyét a tavalyi év végéig. Köszöntöm kedves nézőinket, Önök a heti TV híradóját látják, belföldi híreink. Gulyás Gergely a miniszterelnökséget vezető miniszter a heti tévé több fontos kérdésére is válaszolt a kormányinfón. A heti tévé többek között azt szerette volna megtudni, hogy a miniszter fontosnak tartaná-e egy kormányfőjelölti vita létrejöttét. A politikus megjegyezte, ezzel mindenképpen kell várni a választási kampányt, akkor derül majd ki, van-e értelme egy ilyen vitának. Azt fűzte hozzá, hogy a hátralévő időszak nagyon sűrű lesz, feszültségekkel terhes, ahol biztos lesznek hajmeresztő kijelentések, de véleménye szerint ezek ellen sok iróniára van szükség. Ugyancsak kíváncsi volt a miniszter véleményére a heti tévé a fővárosi belső kerületekben történt parkolóhelyek megszüntetésével kapcsolatban. Gulyás Gergely megjegyezte, meg kell védeni a baloldali ellenzéket, mert például a főpolgármester a budapesti utak jelentős részéből is parkolót csinált. Ami pedig sokat kritizált biciklisávokat illeti, hozzátette, ezek is növelik a közlekedési káoszt. A heti tévé szerette volna azt is megtudni, mit gondol a kormány arról, hogy egyes országokban béranyákat vehetnek igénybe egyedülállók, illetve azonos nemű párok. A kancellária miniszter válaszában kiemelte, erre Magyarországon nincs lehetőség. Az élelmiszer árstopp kapcsán a heti tévé kíváncsi volt arra, hogy más termékek, zöldségek, gyümölcsök bekerülhetnek-e ebbe a körbe. A politikus szerint a kormány folyamatosan figyeli az infláció alakulását, a különböző rendelkezésekben bízva azt remélik, hogy 2022 végére ennek mértéke jelentősen csökkenhet. Átlagosan 15%-os alapbérfejlesztésben állapodtak meg a BKV munkáltatói és munkavállalói oldalának képviselői csütörtökön, közölte a társaság. A BKV közleménye szerint a 2022-es végleges bérmegállapodás az igazgatósági jóváhagyásával lép majd életbe. A megállapodás az átlagos 15%-os mértékű alapbérfejlesztésen kívül, amely január 1-től érvényes, azt is tartalmazza, hogy a BKV-nál eltöltött idő elismeréseképpen 2021-ben bevezetett Budapest pótlék mértéke szintén 15%-kal emelkedik. Ugyancsak 15%-kal nő a diplomás munkakörben foglalkoztatottak bérminimuma, és a jutalom alap is 15%-kal. 195 ezer forintra emelkedik. A megállapodás szerint a munkavállalók 2022-ben is jogosultak az évvégi egyösszegű juttatásra, melynek összege 20 ezer forintra emelkedik az adójogszabályok által biztosított mérték szerint, olvasható a BKV közleményében. Idén is folytatódnak a nagyértékű, jelentős kórházfejlesztések az Egészséges Budapest programban, mondta az Emberi Erőforrások minisztere. Kásler Miklós kiemelte, az intézmény központi vezető szerepet töltött be a koronavírus járvány alatt a betegellátásban. Az itt folyó tudományos munka hozzájárult a koronavírusos betegek innovatív terápiájához. Hozzátette, az intézmény fejlesztése kiemelkedően fontos a kórház az EBP-ből eddig 1000 korszerű eszközt és műszert vásárolhatott 2,4 milliárd forint értékben. A kapcsolódó informatikai fejlesztések értéke eléri az 1,4 milliárd forintot. Az újonnan beszerzett korszerű laborautomata rendszer értéke 558,5 millió forint. Váhi Nagy István, a Délpesti Centrum Kórház főigazgatója elmondta, a régió vezető kórházaként szükségük van egy olyan teljesen automatizált laborberendezésre, amely a nagyszámú beteg mintáit rövid idő alatt képes kiértékelni. Külföldi híreink. Naftali Bennett, izraeli miniszterelnök, csütörtökön telefonbeszélgetést folytatott Vlagyimir Putyin orosz elnökkel a bécsi nukleáris tárgyalásokról, valamint az Iránnal kötendő nukleáris megállapodáshoz való esetleges visszatérésről.
A miniszterelnöki hivatal közleménye szerint a beszélgetés jó volt, Bennett hangsúlyozta, hogy az Iránnal Bécsben tárgyaló országoknak határozott álláspontot kell felvenniük Teherán nukleáris programjának előrehaladásával szemben. A két vezető több témáról is tárgyalt, elsősorban regionális biztonsági kérdésekről. Mindketten megállapodtak a szoros együttműködés folytatásáról ezen a területen, ami valószínűleg az izraeli légierő szíriai tevékenységére utal, ahol Moszkva csapatai állomásoznak. Emellett Bennett boldog új évet kívánt Putyinnak, Putyin elnök pedig meghívta Bennettet és feleségét Szentpétervárra. Bennett azt válaszolta, hogy ő és felesége örömmel elfogadják a meghívást. Csütörtökön Zsinórban a harmadik napja folytatódik az összecsapások az izraeli beduinok és az izraeli biztonsági erők között a Negevben. Több mint 2000 ember vett részt a zavargásokban, elzárva a 31-es főutat Berseva közelében, és kövekkel dobálták a rendőröket. A rendőrség tömegoszlató eszközöket alkalmazott a tüntetők visszaszorítására. A rendőrség tájékoztatása szerint 13 rendbontót tartóztattak le. Az összecsapások során 12 ember sérült meg, köztük kettőt a mentősök a Soroka orvosi központba szállítottak könnyű, közepesen súlyos állapotban. Lehetővé tesszük a tiltakozáshoz való jogot mindaddig, amíg az a törvénynek megfelelően történik, és zéró toleranciát alkalmazunk a rendbontással szemben, áll a rendőrség közleményében. A résztvevők azt állították, hogy a rendőrség 10 perc után követelte, hogy oszoljanak szét, megsértve ezzel tiltakozási jogukat. A 2014-es ukrán-orosz konfliktus kezdete óta nagy mértékben megerősítettük a jelenlétünket a NATO keleti részén, nem csak Észtországban, hanem Litvániában, Lettországban és Lengyelországban is. Több erőnk van szárazföldön, tengeren és levegőben, és további csapatokat tudunk bevonni, ha szükséges, jelentette ki Jens Stoltenberg, NATO főtitkár Brüsszelben, miután Anar Karis észt államfővel tárgyalt. A megbeszélésre azt követően került sor, hogy az azt megelőző nap hosszú idő után a NATO és Oroszország is asztalhoz ült, mivel az ukrán határ közelében megnövekedett orosz katonai jelenlétről szóló hírek szükségessé tették a találkozást. A NATO működése azon az elven alapul, hogy megvédjük egymást. Az egyik szövetségesünk elleni támadás az összes szövetségesünk elleni támadást jelentené. Ez az elv több mint 70 éve biztonságban tart bennünket, és Észtországra is kiterjedt 2004 óta, mióta az országuk csatlakozott a NATO-hoz, válaszolta a főtitkár az észt közszolgálati média újságírójának azon kérdésére, hogyan tudná az Észak-Atlanti Szövetség megvédeni az észt embereket egy esetleges orosz fegyveres támadás esetén. Jens Stoltenberg válaszában hozzátette, NATO repülőgépek tartják biztonságban az eget Észtország felett, és szövetséges hajók járőröznek a Balti-tengeren. Elkezdték átadni a kazak biztonsági erőknek az általuk őrzött kazasztáni társadalmi jelentőségű objektumok védelmét a kollektív biztonsági szerződés szervezetének békefenntartói, és megkezdték a haditechnika felkészítését az állandó állomás helyre való visszatérésre, közölte csütörtökön az orosz védelmi minisztérium. A moszkvai katonai tárca szerint az alapegységek visszavonásának előkészítése az ODKB kollektív békefenntartó parancsnoksága és a kazah védelmi minisztérium megállapodásával összhangban kezdődött meg. Vladimir Zanetinov, az ODKB sajtótitkára kijelentette, a kontingens kivonásának rendjét csütörtökön erősítette meg a szervezet védelmi miniszteri tanácsa. Korábban azt közölték, hogy a művelet 10 napig fog tartani. A brit belügyminisztérium friss adatai szerint csaknem 6,4 millió EU állampolgár folyamodott tartós nagy-britanniai letelepedési engedélyért a tavalyi év végéig. A statisztika a kérelmezők állampolgársági adatait a tavalyi harmadik negyedév végéig tartalmazza. Eszerint a magyarok által szeptember 30-ig benyújtott kérvények száma megközelítette a 160 ezret. Nagy-Britannia 2020. január 31-én kilépett az Európai Unióból. Azok az uniós állampolgárok azonban, akik 2020 végéig a brit EU-tagság megszűnése után kezdődött 11 hónapos átmeneti időszak lejártáig törvényesen és életvitelszerűen letelepedtek Nagy-Britanniában, továbbra is az országban maradhatnak megszerzett összes jogosultságuk megtartásával.
de ehhez meghatározatlan időre szóló tartózkodási engedélyért, hivatalos jogi elnevezéssel letelepedett státuszért kell folyamodniuk. Ennek alapján 2021. szeptember 30-ig 158.830 magyar állampolgár folyamodott tartós nagybritanniai letelepedési engedélyért. Az amerikai szenátus demokrata szenátorai ismertették az orosz kormány és a hadsereg vezető tisztségviselői, köztük Vlagyimir Putyin elnök, valamint kulcsfontosságú bankintézetek ellen irányuló átfogó szankciók bevezetéséről szóló törvényjavaslatát, amennyiben Moszkva ellenséges tevékenységet folytatna Ukrajna ellen. A Fehérház által támogatott törvényjavaslat rendelkezései segítik Ukrajna biztonságának megerősítését, és javasolják, hogy az Egyesült Államok mérlegelje minden rendelkezésre álló intézkedést annak biztosítására, hogy az Oroszországból Németországba tartó északi áramlat gázvezetéket ne helyezzék üzembe. Úgy fogalmaznak, hogy a vezeték az Orosz Föderáció rossz indulatú befolyásának eszköze. Gazdasági híreink. Figyelmeztető demonstrációt tart a Magyar Szakszervezeti Szövetség, erről döntött a szakszervezet elnöksége csütörtöki ülésén. A pedagógus társadalom melletti szolidaritás és az MASS tagszervezetek bértárgyalásainak támogatása érdekében tartanak demonstrációt. Székely Tamás, a szövetség alelnöke közölte, az akciót összehangolják majd a pedagógus szakszervezetek által, szintén január 31-ére meghirdetett sztrájkkal. Részleteket azonban egyelőre nem közölt a tervezett demonstrációról. Az MASS közleménye szerint a szövetség elnökségi ülése arról is döntött, hogy támogatják a harmadik havi álláskeresési idő meghosszabbítását 270 napra. Emlékeztettek, az MASS már többször kezdeményezte a három havi álláskeresési idő növelését, ezt legutóbb a koronavírus járványból adódó elbocsátási hullám idején követelte. Híreinkről bővebben a BrailleProfessional.com vagy a hetitv.com-on olvashatnak. Én köszönöm figyelmüket, szép napot, viszontlátásra! Ma az ország nagy részén derült időre készülhetünk jelentős enyhüléssel. Este már azonban mindenhol előfordulhat átmeneti felhősödés, a hőmérséklet jellemzően -8 és 8 fok között alakul. Köszönöm figyelmüket, maradjanak velünk, viszontlátásra!